Mi lenne, ha a valóság csak akkor lenne igaz, ha át is éljük? Voltál-e már úgy, hogy amikor a várva várt pillanat végre elérkezik, és átéled azt, az átélés a várva várt pillanatot valahogy nem olyanná varázsolja, mint amilyennek elvártad volna? Sőt, gondoltál-e már arra, hogy bármelyik pillanatod akár sorsfordító is lehet? Na most a most fogalmának népszerűsítését kétségtelenül Eckhart Tolle előadásainak és könyveinek köszönheti a világ. Tudod, a most hatalma például. Ebben a podcastban a most fogalmat hasonlítom össze a még bölcsőjében ringatózó Aletheoszófia filozófia friss főtételével. Csak átélésben igaz a valóság. Megmutatom, miben rezonál egymással ez a két nézőpont, és hogyan változtatja meg ez a szemlélet a mindennapi életedet. Azt, hogy honnan tudod, hogy a most pillanatának átélésében vagy, hogy milyen érzés a most pillanatában lenni, a podcast végén egy gyakorlattal is segítelek majd átélni. Szóval érdemes maradnod. Hello, Pálos Gábor vagyok. Köszöntök mindenkit az Aletheoszófia podcast csatornáján, ahol Eckhart Tolle most fogalmát hasonlítom össze az Aletheoszófia átélés fogalmával. Szóval mi lenne, ha a valóság csak akkor lenne igaz, ha át is éled azt? És ellenkezőleg is. Úgy értem, volt-e már életedben olyan felismerés, hogy hát nem is tudom, bevallom, talán többet vártam volna tőle. Volt már ilyen élményben részed? Mert az az igazság és a valóság, amit át is él az ember. Az első csók és az első szerelem lehet ilyen romantikus varázs, mindaddig, amíg át nem éli az ember az első csókot és az első szerelmet. Ugyanakkor az is igaz, hogy tiniként várunk és várunk rá, de amikor megtörténik, az olyan más, nem? Vagy az első pohár sör, vagy ital kipróbálása. A felnőtté válásnak hit pillanat. Vagy az első hajnalig tartó bulizás, nem? Nem mindig sikerül úgy, ahogyan elképzeljük és várjuk, hogy megtörténjen. Vagy az első munkanap. A diplomaszerzés napja. Nyaralás várva várt megérkezéssel azt is rengeteg tényező befolyásolhatja, és gyakran mását élni, mint előre elképzelni ezeket. A karácsony este, vagy a szilveszteri parti estéje. Vagy megrendelni valamit, aztán kihozzák, és a kidobozolást átélni nem biztos, hogy olyan, mint ahogyan azt előre elképzelte az ember. Vannak tehát példák az előre elképzelt esemény és annak valódi és igaz átélése között. Mindig is volt, és mindig is lesz különbség. Kérdés, melyiket tekintsük igaznak, nem? Amióta az Aletheoszófia útját egyengetem, számomra világos, hogy egyetlen valóság és igazság van. Ez pedig a most jelen pillanatának átélése. Minden más csak fikció és előrevetített, elvárt vagy remélt jóhiszeműség. Eckhart Tolle tanítása szerint Domján László fordításában. Soha semmi sem történt a múltban. Minden a mostban történt. Soha semmi sem fog történni a jövőben. Minden a mostban fog történni. A jelen pillanat az egyetlen, amit valaha is van. Életedben soha sincs másként, csak is a jelen pillanat van. Életünk legjobb pillanataiban mindig azt kívánjuk, bár csak ez a pillanat örökké tartana. Nos, Aletheoszófia technikailag valamennyi pillanat bizony örökké tart. Egy finom, de nagyon is jelentős különbséget szeretnék érzékeltetni, amit Eckhart Tolle is megkísérelt valamennyi interjújában, előadásaiban és írásaiban. Ez pedig az időpillanat és a most közötti nagyon is lényeges különbség. Itt egy időpillanat. Legyen ez az időpillanat mondjuk egy másodperc. Megjegyzem, ma már szinte akármilyen parányi időpillanatot is tudnak mérni, legyen az mondjuk egy nanomásodperc, amit fogalmam sincs, hogy hogyan, de atomórával úgy tudom, mérni lehet. Szóval térjünk vissza a mérhető időpillanatunkhoz, és tételezzük fel, hogy ez a mérhető nanoszekundum éppen egybeesik egy csodálatos naplementével valahol Santorinin, vagy akár egy orgazmussal egy forró éjszakán. Talán úgy vagy vele, hogy bárcsak még tovább tartana ez az időpillanat, nem? Hát persze.
Teljesen érthető. Ez a te flow élményed. Ez a most idő pillanata. Amint átéled a most pillanatát, flow élményben vagy. És itt jön a lényeg. A most átélése számodra egy időtlen és gondolattalan örökké valóság. Pontosan, amit Csíkszentmihályi Mihály professzor úr is tanít a flow élmény kapcsán. És amit Eckhart Tolle is tanít a Most hatalma című könyvében. Jó magam is csatlakozom az aletheozófiámmal és az átélés való igazságával. Tehát a most élménye időtlen, míg egy időpillanat mérhetően csak egy méltatlan nanoszekundum. A kettő nem ugyanaz, és nem is lehet ugyanaz. De nem is baj. Úgy vélem, az átélés egyenlő a tudatossággal. A tiszta tudatosság pedig az, amely egy mindfulness meditáció során átélésre kerül. Minden, ami átélésre kerül, most van, flow élményben van, tudatosságban van és logikában van. Ehhez kapcsolódik az aletheozófia, vagyis az igazság bölcsessége, csakis átélésben igaz a valóság. És ahogyan ígértem, itt egy könnyű gyakorlat, amivel bármikor átélheted a most jelen pillanatát. Kezd el dörzsölgetni egyik kezed hüvelykés mutató ujjait egymáshoz, szépen, lassan, de érezhetően. Hagyd figyelmed az ujjaid dörzsölésének érzésén. Nagyon jól csinálod. Gratulálok! Most, hogy figyelmedben egy vagy az ujjaid dörzsölésének érzésével a jelen pillanatban vagy, és sehol, de sehol máshol a világon. Életed, figyelmed, teljes lényed, egy a most jelenében az ujjaid dörszölgetésének élményével. Ez nem is lehet másként, mindaddig, amíg figyelsz. Onnan tudod, hogy a mostban vagy, hogy flow élményed van. Persze azt, hogy flow élményed van, és átéled éppen a most jelen pillanatát, valójában gondolatban sohasem fogalmazod meg. Tudod miért? Mert átéled. Ezért van a valóság és igazság az átélésben. Legalábbis az aletheozófia szerint. Vagyis szerintem. Ha érdekel a tudatos jelenlét átélésének forrásához vezető út, kérlek csatlakozz feliratkozással. Köszönöm figyelmed, találkozunk legközelebb.